yourself and go. Big kid, ready and chill. We make you grow up. Show you Hiába nézed, át kell ugrani 3,5, jó van? Figyelj, Szabi, készülj fel! Most bemelegítést csak azzal fogunk kezdeni, hogy beteszteljük a furgonnak az új tetejét, ami azt jelenti, hogy végig deszkáztuk a tetőboxot. Az elején felugratunk az ugratóra tetejére, végiggurulunk és ott lesz az eltek. És oda leérkezünk. Jó esetben. Készen állsz, Szabi? Ismered a pályát, tudod a tétet. Ismered a tétet! Jöjjön az ugratás! Na mit mondasz, Csepi, mennyire fúj a szél itt a pusztába? Szerintem jó lesz. Az van, hogy kaptunk egy meghívást, ugye Gyulán lesz a Tour de Hungry-nek a rajtja idén, májusban. Az lesz a szitu, hogy át fogjuk ugrani a Tour de Hungry mezőnyt keresztbe, ez a terv egyelőre. De szeretnénk tesztelni az új furgonnal a rámpát, hogy milyen hosszúságot tudunk átugrani. Körülbelül egy olyan 5 métert kéne elérnünk ahhoz, hogy biztonságosan egy Tour de Hungry mezőn keresztbe át tudjunk bringával vagy BMX-el ugratni. Amint látjátok, nagyon fújt a szél, most is eléggé fúj a szél, de hát nem tudunk tovább várni, mert kell egy számot mondanunk, és szeretnénk ezt letudni minél hamarabb. Ide se néz a kamerára! A gyerek egy éve biciklizett utoljára. Na jó, legyen 9 hónap, akkor őt BMX-en utoljára, szóval úgy gondolta, hogy ő szeretne az első lenni. Tényleg izgulok, az a baj. Rosszabb esetben Mellé esett. nem lesz legrosszabb eset, nem? Szerzünk egy egyszeres, kiesik szert, azt... Meghallod az izgalom a tetőfokára, hát vajon mi lesz? Kőpapírolló, ki fogja megnyerni azt, hogy először ugorhassa be? Na, kőpapírolló! Na jó van, én beugrom bármikor. Fullfél sisakba, nagy baj nem lehet, gondolt az Zozó, és elindult. Jó lett a Verda, mi? Ami az van, kicsit jobban megtekernénk, Szabi, és át lehetne ugrani az egész, a viccen kívül. Nyomjad! Mi lesz, mester? A múltkor én csak moziztam, most kipróbálom én is. Figyelj, egy kérdésem van. Sziszen az amónia ott a kocsi tetején, vagy az csak így utazik? Hát ezt azért raktuk oda, hogy majd elhagyjuk. Hát Ha? nekem már van egy komoly monsteres reklámom. Jaj! Második nap a tesztelésre. Első napon én átugrottam, közé álltunk a furgonnal, Szabi kicsit így ráhipnózgatott. Fújt a szél a múltkor. Nagyon nagy hátszél volt, és szerintem azért az sokat számít. Most egy kicsit jobb az időnk. Második edzős nap, és holnap tartunk egy harmadikat nap, Patrik még nem is látta ezt a szettet. Jó látta, de hogy rá sem mer nézni. Na mindegy, holnap újra találkozunk, de ma gyúrunk még. Amúgy mi az első benyomásod így, hogy megérkeztél és láttad, hogy ilyeneket ugrunk? Félek. Dehogy. Dehogy is, óvodába féltél, nem? Mi lesz az első trükk? Nem mehetek. Szilágyi KP Szabinak, vagy KP lesz, vagy Szaltó? Kb. Elkészült az indító a furgonhoz, tehát mostantól már a tetejéről is be tudunk gurulni. Ezt fogjuk most először akcióban tesztelni. Szóval így néz ki.
Hogy? A furgon. A Verda. Vannak támogató mesterék. Hűha. Matricás mesterünk. Uha. Ez a furgon kinézet neki köszönhető. Szevasztok! A Leningrad szelleme. Easy! Hát onnan fentről amúgy nem... Na nézd meg és egyből. Pár éve legurultam már. Azaz. Át ne ugord véletlen. Kaszkadőriskola. Első óra. Beteszteltük a rámpát. Cseppi második ugrás. Szaltó. Én is azért beszaltóztam, szerencsére amúgy eskü jobb érzés hátrával, mint simán egyenesen. Figyeljetek, ez féltáv volt eddig, szóval azért van itt feladat. Ez 2,5 méter volt kb. És 5-ig minimum el kell mennünk. Most, hogy megérkezett Szabi Szörp, így ő is rámelegít, magabiztossá válik majd ezen a 2,5 méteres távon, utána húzzunk egy kicsit még hátrébb. Azért méltóan be van tesztelve itt a indító a furgonon, meg azért most látjátok itt a YouTube-on először a fóliázását is a furgonnak, szóval azért ez nem semmi. A versenyzők azt fogják látni, hogy így jönnek felettük a BMX-esek. Ha minden a társ szerint megy. De teszünk érte. Érezni fogod. Meg kell tekerni, mi? 9 tekerés, az már megvan a sebesség, tudod, 9 tekerés. Hát, és hány tekerés lesz az 5 Én nem méter? számoltam, én érzésből mentem amúgy. 13 tekerés minimum kell. Nemzetközi mértékegység. Azon gondolkoztam, hogy hétvégén kimegyünk a parkba, Igen. akkor max 10. Szerintem hamarabb meg lesz. Focilabdát berúgom a kosárpalánba. Hagyjad már magadat! Melegítés, melegítés. Akkor ez kész, nem? Kész is. Hát 8 tekerés minimum. És csak? Erre te. Jó van már. Na ennyi. Na és milyen? Nem annyira vészes, ugye? Nem. 2,5 az még semmi. Azt tudom, hogy most mennyit Kicsi- tekertem. Maga biztos leszel, és 1 métert rátolunk. Én azt mondom, 1 méter plusz 1 tekerés. Színusz, kotangens, minden. Azaz. Két ismeretlen. Azaz, másodfokú Az egyenlet kéne a megoldó képlete. 3 csak. Ez egy csak véges felett toljunk rá. Azt hittem vágott, hogy ide... Véges felett toljunk rá. 3,5-re. Cseppi érzésre, én azt mondta. Jaj, gyerek! Egyből szaltóba, jól van. Mesztesi, nem volt rossz. Ha tudod a tempót, akkor szerintem Most már tudjuk, köz. nem tudom mennyit tekertem amúgy. Akkor mégse tudjuk, köz. Amúgy jó volt a tempó, csak Ez már jó volt. A végén megszokja, azt előre szaltunk. Bám. most, hogy jöttem, kicsit elment a kedvem tőle. Ja, persze. Ott menj, de nézd meg, hogy ott hátra visszajön, mert ott mondtad. Mit csinál? Na ez itt a nagy kérdés, ezt figyelj. Nem kéne. Akkor Szaltó. Hát, kormánypöri. Hát abban én nem tudtam róla. Mi volt a baj? Feljött az eleje. Ott akartak jönni. Pont ott akartam. Amúgy, hallod, én egy no-endet nem tudtam rajta beadni, szóval átérzem a helyzeted. Na Szabi, ez mennyi? 4.30. 4,30, még kéne valahonnan 70 centit csiholni, ezt figyeljétek. Na, ez azért itt most úgy messze van kicsit. De nem kell rá gondolni, nem? Kényelmesen tudok sétálni, érted? Ja, de figyelj, Cseppi azt mondta, hogy ő nem gondolkodik, és már ott van. Isten. Figyelj, egyből jön a gyerek, figyelj. Ez egy állat. Egyből jön, hallod? Nyomjad. Istenem! Úristen. Na, kell tekerni hozzám úgy. Te nagyon hülye vagy. Jó volt. Istenem. Olyan nincs, hogy túl sokat a tempó. A körforgalomból majd csak ne felejtsen indexelni. Ne nézegesd, az hiába nézed. Hiába nézed, át kell ugrani 3,5, jó van. Na, akkor az minimum 14 tekerés. Hát az
De izmos, az a comb azért égjen ott be. Lehet onnan kérni a Csabai útról. Lehet. Amúgy szaltóban nem para. Ad akkor Ugyanaz szaltóban, mint az első. amúgy igen. Padlógáz. Mész, Padlógáz és akkor... tesó. Hát én húzom most a szart. Gondolkodtam, hogy Cseppit azért bemutattam, annak a... Amúgy úgy, hogy szaltóba jó. Szaltóban jó. Hajtsad! Gyerünk, Nyomod! Ez az. Jó! Diszkó volt, hogy jó. Diszkóba! Szabi odaverte neki. De figyelj, beugrott. 1/1 az öreg. Jaj, jó volt, Szabi! Jó. Azt Respekt. úgy jobban tudod irányítani, pont leköveted az ívet lassan, Igen, és pont adod a azt néztem, balkán. hogy ti, tudjátok, hogy felmentek, de rám meg tudod mi a Ja. szaltó, hogy Hát akkor maradt az előre. Addig akkor amúgy bizony kell. abba azt mondanám, az nem is mennék ennyivel. Na srácok, az van, hogy 4 méter 40 centig, vagy 4 méter 30 körül jutottunk el. Olyan 5,5 métert kéne átugornunk. Még egy méter hiányzik, de hogy ez már olyan volt, hogy már kitekertük az áttételt. Tehát, hogy ez azért már izgalmas volt, de holnap is tesztelni fogjuk, jön Patrik, viszont ez majd a reklám után fog kiderülni. A Tour de Hongrie mezőnyét fogjuk átugrani, Gyulán, a Szökőkútnál, a város közepébe, hátraszaltóba, Csepike. Lehet amúgy az lesz. Ez volt most itt a furgon bemutató videó. Milyen távolra tudunk ugrani, tesznek a videója. Aztán hamarosan jövünk majd az éles akcióval. Ha tetszett a videó, dobjatok lájkot, ha kérdés van, írjátok le kommentbe, aztán kövébe Tali. Csumi!